megvan minden. Eszmélet. Szagold már meg, jó illata van, Bert? Nem jó illata van? Nem van. Nem fotózol? Nincs neked papírod? Fotózol. Trukk lesz. Sütni szokott. Azért, mert azok ilyen jó képek. Peace! Azok keveset csinálnak. Adjad a józan! Ne bazd meg, keveset csinálnak. Megvan! Állj meg, állj! Tényleg a világot kezébe, állj meg, állj! Ilyen csinálja le! Mucika, hallod? Jár, képpel a mucika. Lejj meg úgy. De azt elbasztod akkor. De imádják egymást. Én buzerom. Jó, jó. Én vezet. Várjál azt a világot. Jaj. Mindenki minket fotózol.